Mindenki megmondja, mit csinálj. Mi a jó? Nem akarják, hogy te találd meg a válaszokat. Azt akarják, hidd el, az övék. Mondok valamit, amit amúgy is tudsz. A világ nem csak napfény és szivárvány. Ez egy kegyetlen, undok hely, és bármilyen tökös rác vagy, térdre kényszerítenek, ha hagyod, és soha nem engednek felállni. Senki nem tud olyan nagyot ütni, mint az élet. De nem az számít, mekkorát ütsz, hanem hogy mennyi ütést állsz ki, mikor talpon kell maradni. Bírni kell a pofont, és muszáj menni tovább. Csak így lehet győzni. Ha tudod, hogy mit érsz, menj és küzd meg azért, ami jár, és közben viseld el a pofonokat. Nem utogass másra, nem mondd, hogy nem te vagy a hibás, hanem ő vagy akárki. Ez gyáva duma. És te, fiam, nem vagy gyáva. Te jobb vagy annál. Hé! Ne higgy annak, aki azt mondja, nem vagy rá képes. Nekem se hidd. Érted? Igen. Ha van egy álmod, ne mondj le róla. Ha valaki nem tud valamit, azt szeretné, ha te se tudnád. Ha akarsz valamit, tegyél érte. Ennyi. Menjek, ne menjek. Leves, nem leves. Túlságosan leköt, hogy mi volt, és hogy mi lesz. Van egy mondás. A tegnap már történelem, a holnap még rejtelem, de a ma adomány. Becsüld a jelent, mert jót jelent. A harcos nem attól harcos, hogy feladja, amit szeret, hanem hogy szereti, amit csinál. Nézzen rám! Nézzen rám! Egy fémcsavar van a lábamban. Egy jó harcos nem tökéletes, nem győz mindig, nem sérthetetlen. A jó harcos nagyon is sebezhető. Ezt teszi igazán bátorrá. Mégis hogy a fenébe egyszennék, hisz balesetem volt. A baleseted lecke volt. Az életben dönteni kell. Dönthetsz úgy, hogy áldozat leszel, de dönthetsz másképp is. Fütyüljek a sérülésemre? A harcos cselekszik, csak a bolond sír. Na és ha nem tudom megcsinálni? Az a jövő. Ne gondolj rá. Hogy kezdjek hozzá? Nincs olyan, hogy kezdet és vég. Csak a tett van. Az út, ami boldoggá tesz. Nem a végcél. Ha mindent megteszünk azért, amit akarunk, küzdünk, megvívunk minden csatát, kinek van joga megállítani? Talán magukban is van valami, amit félbehajtak, amit befejeznének, amit senkinek sem mondtak el, akármi. Megtiltják, pedig megfizettették az árát. Kinek van joga hozzá? Kinek? Senkinek. Jogunk van ahhoz, hogy magunk döntsünk. Nem állíthatnak le, mert jogunk van rá, hogy azok legyünk, akik akarunk, és azt tegyük, amit akarunk. Tudják, ahogy öregszem, úgy marad egyre kevesebb nekem. Csak azt kérem maguktól, hogy hagyják meg nekem, ami jár. Nem adod fel, csak mész tovább, érted? Mész tovább! Tudom, hogy fáj, de mész tovább! Nem adod fel! A szívedről szerzel erőt! Még 30 lépés! Nem adod fel! Gyerünk rajta! Gyerünk! Gyerünk! Gyerünk tovább! Hadd égessen! Ne hagyd abba! Nem adod fel, Brock, rajta! Gyerünk! Ne add fel! Megígérted nekem! Mindent megígértél! Ne állj meg! Ne add fel! Már nem bírom! De még bírod! Nem adod fel! Gyerünk, Brock! Van még ott erő! Van még ott! Ne add fel! 20 lépés! 20 és kész! Ne állj meg, Brock! Ne állj meg, hallod? Mindent bele! Nem adod fel! Mész tovább! Gyerünk, mész tovább! Bírod még!
Bírod még! Bírod még! Brock Kelly, nem adod fel! Nem, Brock Kelly, nem adod fel! Nem adod fel! Nem adod fel, érted? Gyerünk, Brock! Még 10 lépés, menni fog! Menni fog! Menni fog! Menni fog! Nem! Menni fog! Nem adod fel! Gyerünk, Brock! Gyerünk! Menni fog! Te igen! Még 5! Gyerünk, Brock! Gyerünk! Nem fáj! Gyerünk, Brock! Még 2! Még 1! Gyerünk! Hájasnál vagyok! Persze vagyok, még nem bírom tovább! Nézd fel, Brock! Az utolsó zónában vagy. Tudod, hogy mit érsz, menj és küzd meg azért, ami jár, és közben viseld el a pofonokat. Nem utogass másra, nem mondd, hogy nem te vagy a hibás, hanem ő vagy akárki. Ez gyáva duma. És te, fiam, nem vagy gyáva. Te jobb vagy annál. Mindig szeretni foglak, akármi lesz. Akármi történik. A fiam vagy a vérem. A legjobb dolog az életemben. De addig, amíg nem hiszel magadban, nem lesz saját életed.